Igen, tisztelt Hölgyeim és Uraim! Közel állt Karácsony Sándorhoz Tamási Áron, mint nézetrendszeréhez is a tamási gondolkodásmód. Talán ez a helyzet sugallta azt a kezdő gondolatot, ami a megnyitó elejére kívánkozott ennek. Az, amit mostanában olyan sokszor idézünk Tamásitól. Azért vagyunk a világban, hogy valahol otthon legyünk benne. Ez az otthonlét többszintű probléma. A legmagasabb szintje a nemzetmeggondolkodás, hogy az ember felismerje a társadalmi sorskérdéseket, azok megoldásain gondolkodjon, azokért küzdjön, azok képezzék saját sorskérdéseit is. Középső szintjét az képezi, hogy legyenek az embernek tartós közösségei, kisebb-nagyobb közösségei, akikkel szervesen együtt él, amelyek gondjai a saját életének gondjai, amelyek támogató hátteret képeznek az egyén számára, érzelmi kötődést, a biztos valahová tartozás érzései. Ugyanakkor elvárt, nyitott terepet jelentenek az egyén szabad tevékenységrendszerének, probléma elemzésének és megoldásának. Ilyenek a tágabb szociális, termelési, világnézeti, hitbeli és kulturális közösségek. De az otthonlét legalsóbb és jobb, ha legbelsőbb, legalapvetőbb szintjének mondom, a lakóhelyi, baráti és családi kisközösséghez tartozás, amely nélkül nincs tápláló, rögzítő gyökere az embernek. És mint a gyökér a növénynek, ez biztosítja az ember számára is az alapvető kötődéseket, a kapcsolatokat az alap és magasabb szintű közösségek között. E kapcsolat mindig kétoldalú. Egyrészt az egyén hozzátartozás érzése a mikroközösséghez, másrészt az, hogy a lakóközösség tagjai tudatosan magukénak érzik az egyént, gondozzák a hozzájuk kötődés szálait. A közösségek ez a hálózata az ember számára körkörösen bővülő, a családtól, a lakóközösségtől, az egyházon és más szociális-kulturális közösségeken keresztül a társadalomig, a nemzetig. Ezeknek a gondolatoknak a reprezentálódását látom megnyilvánulni a Földesi Karácsony Sándor Általános Művelődési Központ karácsony állandó emlékkiállításában, amelynek ünnepélyes megnyitására gyűjtünk be össze. A hely szűkössége szabta korlátok között ugyan, de Karácsony Sándor ezeket a sokrétű, táguló közösségeit mutatja be ez a kiállítás. A maguk emberi mélységükben és bonyolultságukban, a családtól, a földesi közvetlen lakóhelyi környezettől, Karácsony igen sokrétű, középszintű közösségekhez tartozásán keresztül, a nemzeti nevelésű és egyéb társadalmi sorskérdésekkel bajlódó nagyszabású gondolkodói. Beszédem megjeleníti Karácsony sokrétű otthonlétét ebben a hazában, ebben a társadalomban. Ebben a szellemben gondolkodva tegyünk egy rövid körsétát a kiállítóterem. A legmélyebb, legközvetlenebb kisközösséghez, a családhoz és földeshez való kapcsolódás mindkét oldala szépben reprezentálódik. Nem csak a 7. tárlóba, a szembelévő tárló, található meleg, bensőséges hangulatú családi képekbe, amelyek egyrészt szülei és testvérei társaságában, másrészt saját családja, édesanyja, felesége és gyermekei élő közösségében, majd egyéni portrékban személyisége különböző fejlődési szintjeit mutatja be Karácsony Sándor. De önfejlődése tudatos elemzésének szintjeit mutatja ezt a kapcsolatot az első tárló, amelynek vezető jelmondata lett: talán soha nem lettem volna pedagógus, ha már a földesi elemi iskolába 2 áldott nevelői lelkületű tanítóm ne lett volna. Az őt tudatosan nevelőpályára irányító, órák helyettesítésére már gyermekfejjel beállító Vince József rektorra
és Pap Imre kántortanítóra emlékezett Karácsony Sándor, de meleg vallomáson. De a kapcsolódás ugyanehhez az oldalához tartozik. A fiatal Karácsony Sándor az a meggyőződéses tette, hogy 1919-20 telén kísérleti parasztgimnáziumot szervezett Földesen, melynek első osztályába több mint 20-an vettek részt, közöttük az a Vég Sándor is, aki talán még ma is itt van közöttünk a Karácsony Sándorra hálásan emlékezők között. Ősszel vitte ezt a kis csapatot Budapestre, ahol magánvizsgát tettek, méghozzá szép eredménnyel. De ennek a legbelsőbb, legmélyebb lakóhelyi kapcsolatnak a másik oldala a mai földesiek által képvisel. A karácsony hagyományt ápoló, karácsony magukénak érző, utólag is magukhoz kapcsoló, életükbe szervesítő tevékenysége is reprezentálódik ezen a kiállításon. Nem csak az általános földesi és különösen Karácsony Sándori hagyományőrzést szívén viselő és szervező Péter Imre, mai polgármester, érdekes, értékes és mindig nem csak adatokban, hanem érzelmi kötődésben is gazdag karácsony tanulmányai, hanem az általános művelődési központ vezetőinek, Krizsámiá igazgatónak, Szabó Irma igazgatóhelyettesnek a tevékenységében is, akik vezető harcosai voltak annak, a 9-es tárló a bizonyíték rá többek között egy Acél György válaszlevéllel, hogy a Földesi Általános Művelődési Központ a Karácsony Sándor nevet vette fel. De talán mindennél beszédesebb és szebb megjelenítése ennek maga az állandó emlékkiállítás, karácsonyművek összegyűjtésével, hiányzókról másolatok készítésével, a számos karácsony tárgyi és képi dokumentum kiállításával, amelynek szerény, de hangyaszorgalmú szervezője Ványi Lajosné könyvtárvezető. Itt kell megemlékeznünk még a karácsony tanítványok szép számú közösségéről, akik a család mellett karácsony legszűkebb, legmélyebb, legtermékenyebb emberi közösségi kapcsolatát jelentették, akiket a kiállításon karácsony dokumentumok és a Karácsony Sándorról való értékelő tudományos közlemények, cikkek, vallomások, főleg a 8. tárlóban jelenítenek meg. A család áldozatkész és hálás segítése, a tanítványok pártoló közreműködése nélkül, a számuk nagysága miatt, hiszen a soruk a legszorosabb tanítványi kör, az úgynevezett alexandriánusok tagjain kívül, a Karácsony Sándorhoz csak, sok örömbe teszem, mint egyetemi tanárhoz és nevelőhöz, és mint ifjúsági vezetőhöz, vagy mint közéleti munkáshoz kapcsolódó köréig tart, engedjék el nekem a név szerinti felsorolásukat. Minden esetre nélkülük ez az emlékkiállítás ilyen színvonalon nem valósulhatott volna meg. Itt kell szólnom a kiállítás központjába kerülő kopjafáról, amely Karácsony Sándor sírjáról ide kerülve összekötő kapocs lesz Karácsony végső nyughelye és szülőfaluja között. Nagyon szép gondolat volt az idevaló helyezése. Örök mementóként. A kapocs a híd szerepet szolgálja, a xerox másolatban a tervek szerint a kopjafa tövébe majd bemutatandó Kor Miklós levél, amely a karácsony síremlék hiteles történetét ismerteti, és a mai márvány síremlék színes fotója, amely a család és egy tanítvány hálás emlékezetét jelképezi. A kopjafa felett kiállított karácsonyfa metszett portré, a jó barát Mata János alkotása. Ez az emlékszoba szinte a lehetetlenségre is vállalkozik. Egyetlen 9-10 négyzetméteres teremben szemléletesen dokumentumokkal igyekszik jelezni Karácsony Sándor életének nagyon fontos, meghatározó jelentőségű további közösségei, sőt grandiózus összművé. A nemzeti nevelés és társadalmi sorskérdések tudományos feldolgozását végző, azok problémáit egy sajátos világnézeti
és neveléstudományi rendszerbe összefoglaló munkássága. Az elsőt főleg a 6. tárló foglalja magába. Karácsony úgynevezett szélesebben vett ifjúsági munkája, melyet jól jelképez a jelmondatként közölt önvallomása. Tanár, cserkész, lapszerkesztő, előadó, szónok, mozgalmi titkár, egyesületi elnök, író és nemzetközi műkedvelő diplomata lett belőle. Eddig az idézet. Ezt a tevékenységét reprezentálja az 5. tárló cserkészettel kapcsolatos anyaga, a 6. tárlóban kedvenc ifjúság folyóiratának, az Erőnek a kiállított száma, az Országos Szabadművelődési Tanács elnökévé történő miniszteri kinevező levelének a fotokópiája, és az ő főszerkesztésével 2 évig működő igen jó folyóirat, az Újszántás megindulását köszöntő levél Karácsony Sándori kéziratának a fotokópiája. De talán mindennél beszédesebb, az egész karácsonyi közösségi kapcsolat lényegét meggyőzően bizonyító a 4. tárló Karácsony százszói konferenciai szereplését reprezentáló. Előtérben egy amatőrképpel, ahol a fiatalok félkörben ülő rendkívül népes közösségével Karácsony Sándor beszélget az ifjúsági nevelés problémáiról. Magam is ott ültem a résztvevők között, és az ott szerzett rendkívül mély, máig emlékezetes élményem hatása alatt Németh Lászlóval való, idézem Németh László, életem egyik valóságos fokán, egyik válságos fokán, magam is éreztem a Behemoth ember sugárzó melegét belőle, hogy a hovatartozás milyen láthatatlan sípakarjai nőnek ki ebből az eltében, de roppant elméből, és kissé hiú, de szerető lélek. A Németh László negatív jelzőit nem is éreztük vele egyformán. A dolog lényegét kifejező rendkívüli, karizmatikus erő érvényesülését viszont mindnyájan magunkon éreztük. Ebben a közegben hangzott el Karácsony szinte egész pedagógiai koncepcióját tömören összefoglaló előadása a magyar nevelésről, amely később 1944-ben önálló kiadványként is megjelent a Magyar Életkiadvány. Ha valakinek egyetlen karácsonyművet kellene ajánlani, amelyben tömörítésben található meg nevelési koncepciójának a lényege, nyugodt szívvel ezt az előadást ajánlom. Ez is a 4. tárlóban található. Most csak 2 alapgondolatát idézem az előadásnak, amely a karácsonyi gondolkodást bázisát jelenti. Idézem. Időközben különösképpen az euramerikai kultúrközösségben vált érezhető mértékben időszerűvé, problematikussá a másik ember. Eddig az idézet. Ebből a felismerésből nőtt ki a másik ember, így a gyermek autonómiája biztosításának karácsonyi pedagógiai alapelv. Másik idézet. A nevelés 2 emberi lélek közös funkciója, a nevelőké és a növendékeké. Nevelés közben csak egyetlen magatartást áll módunkba. Egész valónkban viszonyulunk a másik félhez. Soha se tudhatom, mit évből legyek a következő pillanatban. Mert az attól függ, a másik embernek miben és hogyan lehetek szolgálata. Még áldozat árán is. Mert szeretem a másik embert, vele általa reálnézve élek. Eddig az idézet. Az 1. és 5. tárlói időrendi sorrenden található Karácsony pedagógiai rendszerét és gondolkodásmódját teljes részletességgel kifejtő alapműve. Ezzel kapcsolatban igazat kell adnunk a 2. tárlói elmondatának, amelyet Kontra György tanulmányából emeltek ki a rendezők. Idézem. Karácsony Sándor munkásságának csak mellékterméke a Nevelés társadalom lélektani alapjai címet viselő könyvsorozat. Főműve pedagógiai tevékenysége volt. Az a nevelő munka, amelyet az egyetemen, a középiskolában, a népiskolában végzett. Meg az, amelyet a tanítási órán kívül és az iskola falain túl folytatott,
nem csak a felnövekvő nemzedék, hanem a felnőttek körében is. Minden esetre ez a melléktermék idézőjelben óriási. A nevelési gondolkodásmódot logikai rendszerbe szervező és szerves összefüggésbe állító, lényegileg a csak folyóiratban megjelent nagykorúak és felnőttek kötet anyagával együtt, összességében 12 300-500 oldalas kötet. A magyar neveléstörténet bármely klasszikusának munkásságához hasonlítva is grandiózus nagyságrendű, és egy sajátos nevelés filozófiába, a nevelés társas lélektani gondolatrendszerébe rendezett, kimagasló minőségű és kiteljesített nevelési tanítás ez. Abban is sajátosan Karácsony Sándori, hogy mint maga a nevelés, ez is közösségi termék. Mint volt egyetemi tanítványa bizonyító, hogy az egyes témakörökben tartott előadásaink, szemináriumaink, tanúi és személyes részesei voltunk annak, ahogy közös tanár-diák párbeszédben, vitában megfogad a gondolat. És izgalmas szellemi játék, műhelyi munka lett a számunkra, amikor a következő évben megjelent új karácsonykötetben nyomon követtük, hogy a különböző témákba hogyan véglegesedett ki a közös vitáink alapján és után a gondolatkör teljes kifejtése. A nevelési rendszer alapművei egy kivételével mind megtalálhatók a kiállításban. Az itt bemutatott kötetek egy részének különös értékét adják a Karácsony Sándori kéziratos ajánlósorok egy-egy jó barát földesi embernek, akinek későbbi ajándékaként kerültek ezek a kötetek a kiállítás végleges anyagán. Meg kell emlékeznünk még a nevelési koncepciórendszer neveléstörténetileg szintén páratlan értékéről, vízfénytükröződéséről is. Mit értek ezek? Azt, hogy mivel az egész nevelés társas tevékenység, másrészt a másik fél, a felnövekvő személy, kisgyermeki, növőgyermeki, serdülői, adoleszcenszi, majd nagykorúi és felnőtt autonómiának a feltétlen biztosítása, harmadrészt, mint nevelési viszony is más-más különleges hangsúlyú, hiszen a nevelő, idézem Karácsony Sándor, a kisgyereknek játszótársa, a növőgyermeknek vezetője, a serdülőnek ideálja, az adoleszcensznek ellenfele, a felnőttnek társa. Eddig az idézet. E gondolatrendszernek nagyon fontos, szükségszerű konzekvenciája, hogy a nevelési viszony mindig legalább két alapvető aspektusból írható le. A nevelő és a növendő és a növekedő személy aspektusából. Neveléstudományunk karácsonyig főleg és elsődlegesen csak a nevelő oldaláról tükrözte ezt a viszonyt. És magát a felnövekvő személyt is. Karácsony volt az első, aki olyan munkáival, mint a Csucsai Front, ennek a képei vannak itt éppen kirakva, mint a Csucsai Front, a 8 éves háború, a holdbéli diák élet, a tanulás mesterfogásai, leckék a leckéről, barátság és szerelem, amelyek szellemében a monografikus nagyművek gyermeki, ifjúi vízfénytükrözései. Részleteiben először mutatják be az autonóm, kisgyermeki, növőgyermeki, serdülői, adoleszcenszi életérzés, gondolkodásmód jellemzőit, és a hozzájuk kapcsolódó egészséges és helytelen autonómiát nem biztosító nevelői viszony lényegét és konzekvenciáit. Alulról és belülről. A felnövekvő személy oldalán és szemével szemlélek. És ez óriási érték. Páratlan magyar neveléstörténeti gondolkodásban. Ez utóbbi típusú művek az első és második távokban talál. Végül engedjék meg, hogy a kiállítás megnyitója teljesen szubjektív hangon zárja megnyitó beszédét. Őszintén bevallja, hogy amikor erre a feladatra felkérték,
nem csak a centenáriumi megemlékezés objektív szükségletének felismerése miatt vállalta a feladatot, hanem azért is, hogy saját személyében a Karácsony Sándornak szóló szubjektív tanítványi köszönet és áldozat is az egyik illetékes közösség előtt nyíltan el. Személyisége, autonómiát, tiszteletbe tartását, erősítését köszönöm hálásan Karácsony Sándor, aki 1945-től 1950-ig, amikor a Rákosi vezetés kényszernyugdíjazta, ifjúkorom legforrongóbb időszakába tudott felszabadító, önmagamat talpra állító professzorom lenni, akitől kérdezhettem, akinek kételjeimet elmondhattam, akivel vitázhattam, aki, amikor kellett, ellenfelem tudott lenni az igazi tudományos nevelés érdekében. Engedjék meg, hogy itt egy idézetet hadd olvassak fel Karácsony Sándortól. Az igazi nevelés, egyetemi nevelés lényegére. Egész megdöbbentő a megközelítése kérdésnek. A professzor dolga a következő generáció ránevelni a problémát, és képessé tenni azt annak végleges megoldására. Az ilyen tudós párbajozik a fiatalokat, és kizárólag azért, hogy saját mínuszát elismertesse azokkal, akik ezt sehogy se akarják tudomásul venni, hiszen tisztelik a kételkedőt, és kevesebbet tudnak róla. Az ilyen tudós vérbeli professzor, eddig az idén. Ennek az egyedül helyes ifjúkori pedagógiai viszonynak köszönhetem, nem csak pedagógiai viszonyteremtő képességemet, amely formálisan, indirekten a köztünk kialakult viszonyban szinte spontán alakult ki, később tartalmilag, neveléselméletileg is tudatosult bennem, de egész problémalátó, elemző, vitató, érvényességre tölő tudományos gondolkodásmódomat is. Örök hála neki, egész generáció nevében itt teszek írva. Ezeknek a gondolatoknak a jegyében nyitom meg ezt az emlékkiállítást, és kívánom, hogy mindannyiunknak és a jövőben a kiállítás minden további látogatójának is a Karácsony Sándorral történő újból és újból való elmélyült találkozás a személyiség gazdagodásának állandósuló erjesztője és segítője legyen.